Szóval Ice Bucket Challenge, nagyon szépen köszönöm a felkérést Korvas Robinak, és ezúttal szeretnék eleget tenni a felkérésnek. Elődeim után Attilának a követeként minden jobb Ice Bucket Challenge. Nagyon fontos elkészíteni a megfelelő hozzávalókat, víz és jég. És egy kis segédem van itt, úgy hívják, hogy Evelyn. Beleszóljuk a jeget, jó? Jó van. Jó lesz? Ide a pályáival is. Igen. Hát teszünk Evelyn vödrébe is itt. Figyelem! A pályáiba még többet. Még többet és még többet és még többet. Úgy? És akkor most még egy utolsó manőver, egy utolsó momentum, ilyen fontos utolsó momentum, meg kell keverni a hozzávalókat megfelelően. Így. Jó, Mint a keverő tészta. mint a keverő tészta. Evelynét is megkeverjük egy picikét. A szívecskés vödörömbe. Szívecskés vödörbe. Na és? Na és? Essünk túl rajta, Evelyn, jó? Én kezdem, utána te leszel. De jó. De neveket meg nem mondtad, hogy jössz. Felkészülni. Vigyázz! Rajta! Evelyn, te jössz. Jó. Kérem szépen. Tessék! Robikám, úgy érzem, a felkérésnek eleget tettem. Most ezúttal szeretnék én is felkérni néhány embert, hogy kövessen engem. Köztük a kedvesemet, Tóth Anitát, sógoromat, Tóth Szilárdot, és az Ilsikó Ernyős csapatból még valakit, Bukjó Gábort. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek. És neked is, Evelyn, a segítséget. Ki lehet bírni? Igen. Tessék. Visszaszedtem!